Na, sziasztok srácok! A mai nap egy GeoGuessr videó lesz. 5 duelt fogunk lejátszani, úgyhogy kezdjük is. Az első ellenfélünk nem más, mint Néz, 19-29-8. NMPZ és No Moving párbajkat fogunk játszani. Ez egy NMPZ match lesz. Nekem úgy tűnik, hogy ez Kolumbia, mert mintha ez egy ilyen kereszt lenne a tábla hátulján. Kerítés is van. Nem tudom, hogy lehet-e más. És igen, Kolumbia volt, csak délebbre. Általában Bogotába szoktam rakni a kolumbiákat, mert sokszor van közel a fővároshoz. Valamiféle lyukas oszlop lenne? Vagy kettő össze van rakva? Az építészet meg a távolba a hegy egyébként Új-Zélandot reprezentálja nekem. Nem hinném, hogy ez más lehetne. Ezzel az oszloppal. És eltaláltuk mindketten, hogy az északi sziget volt Új-Zélandon. Egyébként egy fontos meta, hogyha szűken vannak a kerítések Új-Zélandon, akkor észak, és hogyha távolabb vannak egymástól, akkor délre kell menni. Na ez egy kemény kör. Ugye van kerítésünk, ami az esetben nem tudom, hogy most mit jelent. Kolumbiában például nagyon gyakori, de ez nem nagyon néz ki nekem Kolumbiának. Dél-Kelet-Ázsia és Dél-Amerika között vacilálok. Szerintem Sulawesi nagyon jó tipp lehet. De ott nem ilyen kerítés lenne egyébként. Viszont tele van pálmafával. Kolumbiában annyira nem jelez, maximum szerintem éjszakon. Minden esetre egy Fülöp-szigetek? Az kerítés nem tudom hova tenni, megmondom őszintén. Szumátára átváltottam. És igen. Jó, hát akkor pálmafa volt Ecuadorban. Nem tudom, hogy ez mennyire gyakori, valószínűleg eléggé egyébként. De a kerítéssel eléggé egyértelmű. Ez pedig egy japán alacsony kamerás kör. És ennyit tudok erről elmondani. Nem nagyon tanultam régi jó metatippeket Japánra. Mindketten középre megyünk. És éjszakon volt, amihez egyébként streamelt az ilyen laposabb tető. Ez pedig csak Sri Lanka. Eléggé száraz, nem tudom, hogy hol van. Itt volt délem, közel a tengerparthoz. De nem sok sebzés lett kiosztva. Na. Hát ez egy érdekes kör. Az ellenfelünk már tippelt is. Nem gondolnám Gánát. Pedig szerintem úgy néz ki, mert nem olyan az autónak a blurje. Nigéria. Hát nem tudom. Ja, az volt, oké, let's go. És nyertünk is. Ezzel az első kört megnyertük, GG.
Nézzük meg, hogy mi az, ami nem ment. Igen, ez Ecuador kör, ez nem semmi volt. Ugye kerítés volt, pálmafák, és ilyen feketés volt a talaj. Úgyhogy így néz ki Ecuadornak ez az északi része. És akkor jött a következő meccs. Meg is kaptuk az ellenfelet. Rainbow World-on játszunk. NMPZ-ben. Nem tudom mióta van Rainbow World, vagy hogy miért. Ez Indonéziára hasonlít nekem alapból. Fémtetővel, ugye jával kevésbé lehet. Tele van pálmával, meg minden. És ilyen aszimmetrikus oszloptető van, vagy ilyen oszlop van az izolátoroknak a tartója. És így hirtelen, azt tudom, hogy itt Dél-Szumátrában kevert, tehát bármi lehet. Szimmetrikus, meg nem szimmetrikus is. Kalimantán nem tudom, hogy lehet. Szerintem ez Szumátra egyébként, úgyhogy be is tippelem. És Észak-Szumátra volt. Pontosabban Aceh-nek a tartománya. Ez pedig nagyon komoly kör megint. Föld úton közlekedünk. Itt van pálmafával, ellenfelünk már tudja is nagyon. Be is tippelte. Afrika. Ez gánai autó lehet? Hát legyen gánai autó, nem, ez nem a Sri Lankai, ugye? Kambodzsa volt, egyébként esküszöm eszembe jutott. Mint a néger lett volna ott az ember, nem? Nem tudom már. Oké, következő körünk egy USA Egyesült Államok. Nagy vörös sziklás hegy van. Utah, Arizona, Colorado, New Mexico államokban elég gyakori. Vörös a föld. Nem tudom, talán Utah felé mozgok egy kicsit. Ugye sárga vonalakról tudjuk, hogy Egyesült Államok. És itt volt eléggé középen, vagyis a 4 államnak a majdnem a határán, Arizona államban. Nem jó ez a meccs eddig, hiszen rengeteg HP-t elvesztettem azzal a kambodzsai körrel, de ezt csak be kellett tenni Észak-Kelet-Brazíliába, és reméljük, hogy jó lesz. Oké, ez a save damage. Valamiért elég idejére tette. Következő körünk egy nagyon dús növényzetű kör. Harmadik generációs felvételvel, keskeny út. Hát... mintha ilyen sziklák lennének, vagy ilyen kavicsok lennének az út mellett. Nekem ilyen Európa-Oroszország vibe-on van, de nem tudom. Mondjuk ezek a kavicsok miatt még Jeju szigete is eszembe jutott. De nincs olyan oszlop cucc, mint amilyen Dél-Koreában. És már sír az ellenfelünk, miután letette, mert ő se biztos a dolgában. Hát de jó lesz Moszkvához, nem tudom hogy mi ez. És Dél-Koreában rakta, és tényleg Jeju szigete volt, úristen. Jó, ez GG akkor. Második körben, igen, Kambodzsánál eléggé tévúton jártunk.
Amúgy ez a lapos táj ilyen megbúvó pálmafákkal, köves út nélkül, ez nagyon kambodzsás. Ezt én néger embernek néztem, de valójában egy kambodzsai ember volt. Úgyhogy ez egy hatalmas hiba. De megyünk a következő meccsre. Lihang Indonéziából. NMPZ megint, reméljük, hogy Indonéziát nem nagyon kapjuk ezen a meccsen, pedig eléggé szerető játék azt dobni. Ez csak egy déltájföld. És valójában éjszak volt. Oké, én délen láttam ilyen ültetvényeket, de ezek szerint megfordul mindenhol. Francia Bollard. Nem tudom olyan ezt régió tippelni. Délen volt. De nyújtsuk el ezt a meccset, mert egyszer csak belebotlunk egy Indonéziába, és az nem lesz jó nekem. Ez csak egy Japán lesz. Ó, és tudta, hogy Dél-Japán. Oké. Hát kapom ám a damage-et rendesen. Na, ez egy elég száraz növényzet. Egyébként itt szerintem leginkább csak Észak-Brazília és Mexikó jöhet szóba. Ezt Mexikóba teszem, hasonló tájakat láttam már egyébként Észak-Argentínában, a Peru északi tengerpartján, negyedik generációs felvétellel, Chilében, mondjuk ott más miatt, na mindegy, Mexikó jó lesz. És az volt, let's go. Kár, hogy nem volt szorzó. De igen, nekem is még ez a mexikói vibe jutott eszembe. De szerintem itt a növényzet jobban olyan volt, mint Mexikó. Na, oké. Második generációs, ja, igen. Szóval Finnország. Mert ott elég gyakori a Gen 2. Gondolom. Lehet, hogy éjszakabbra kellett volna menni. Kicsit igen. Oké. Az valami Közép-Amerika gondolom, én már egyből tudjam. Ez a lefestés, ez nem ilyen Guatemala, de az autó az nem nagyon tűnik annak. Panama ugye csak Gen 4. Valami sziget, Dominikai Köztársaság, esetleg. Mind a ketten Guatemalak is. Ja, Puerto Rico volt. Jó, gondoltam, hogy van valami túlpisság ebben. Oké. Ez csak egy Oroszország gondolom. De azon belül elég nehéz lesz ezt megmondani. Egyből tippel az emberünk. Erdős. Mondjuk van ilyen virág. Nem lehet balti? Virággal? Csak nem. Nyugatabbra jöttem így a végén. Fehér orosz határom volt. Jól tettem, hogy nyugatabbra jöttem. Megint egy orosz. És köszönöm, azokkal jobban járunk, mint az Indonéziával. Még ha ilyen semmit mondó körök is vannak. Oké, ez vagy a szibériai fenyő, vagy ami fönn van a finn határon. Nem tudom, ezzel most szerintem kikapok. Kettőnk között volt, és túlélem. Nagyon jó. Viszont nagyon nagy damage-et kapok belőle, most már össze kell szednem magam. Én Brazíliában jónak érzem magam, úgyhogy jött Brazília. Nem, ez csak Európa. Gondolom, nem USA. Hát nem tudom, Franciaország.
Copyright egyébként nem látom, sajnos. Semmiféle copyright feliratot nem látok, de Németországot ki lehetne ezzel zárni, de mindegy. Dánia esetleg. De szerintem Franciaország az itt egy jó tipp lehet. A feliratra. Az a legjobb döntés. Micsoda? Igen, USA. Hát, nem is tudom. Megfordult a fejembe, de nem tartottam valószínűleg. Oké, az egy ilyen spanyol cucc, ez a kék-fejes chevron, nem? Szerintem igen. De ez a tábla meg nem spanyol, szerintem. A spanyol táblákon mintha nem lenne fehér körvonal. Na várjunk. De nem tudom ezt hova tenni, ezt a kék-fehér chevront. Ez portugál lenne? Nem. Hol van ilyen? Ja, francia? Tényleg. Oké. Valamiért csak Spanyolországra fókuszáltam. Úgyhogy ez eddig 2 lose és 1 win. Nézzünk meg egy helyszínt. Igen, az USA helyszín az eléggé baity volt. Ilyen repedések voltak az úton, tökre lapos. És a Dávóban volt is USA specifikus tábla, csak az innen nem látszódott Ohio államban. Úgyhogy szerintem mehetünk is a kövire. És valami bugos volt, de a lényeg, hogy bedobott. Oké, szóval jó lenne már a hátralévő 2 meccset megnyerni. Oké, szimpla sárga vonal van, 4. generációs, és emiatt Mexikóra gondolnék, de ez egy hosszú rendszámtábla, szóval ez érdekes. Oké, északi nap van. Brazília. Ő is azt tippeli, és São Paulo. Oké. Azért a szimpla sárga vonal eléggé ritka. Megérkeztünk Indiába, ahol egy csodás nyelvet látunk. Ezek szerintem nem a déli tuktukok. Oké, ezt a nyelvet kéne kideríteni, melyik tartományban van. Ez nem az a nyelv, aminek pipa van a tetején. Nem. Ez ugyanaz, csak másikban. Ez Karnatakában van, nem? Nagyon közeli tipje volt az ellenfélnek. De igen, Karnataka állam volt. Lehet, hogy volt valami városi kiírás, csak nem azzal foglalkoztam. Ez egy komoly növényzet itt az út szélén. Hát ugye Európa meg USA jut eszembe nekem erről. Inkább Európa felé hajlok. Aszfalt út, hát akkor legyen Ausztria. Ez a növényzet túl fura Ausztriához, megmondom őszintén. Olaszország. Tetszik. Elég érdekes az a helyszín.
Első no moving meccsünk. Nem kezdtük ma túl jó. És Brazíliára ment, és Mexikó volt. Igen, azért volt nagyon ilyen egyedi növényzet. Na, ezt egyből fel kéne ismerni. Mint a két végén lenne a kék sáv ennek a rendszámtáblának, szóval Olaszország, oszlopot is kéne nézni. Ott van egy, hát azt nem tudom, oké. De egyébként meg nem annyira néz ki annak, megmondom őszintén, inkább ilyen horvát, vagy nem tudom igazából. És Olaszország volt tényleg. Nagyon pontos tippé vannak az ellenfélnek, zsebre vagyunk rakva, azt kell mondjam. Oké. Szlovákiában már láttam hasonló tájat, szerintem. 23-as copyright. Nem tudom, hogy mennyire hasonlít Magyarországra, mert például Szlovákia eléggé hasonlít. És gyorsan tippel az ember, de amúgy ez már inkább Csehország nekem. Mert Szlovákia az inkább ilyen nagyon hegyes, persze van lapos része is. Nem tudom. Németországban ment és Franciaország volt, oké. Eddig flow lesz az ellenfélnek, úgyhogy valamit most már ki kéne találni. Pedig nem minden tippje ilyen lenyűgöző az ellenfélnek, az előző se volt az. Oké, megint ez a növényzet van, hogy vagy Mexikó, vagy Észak-Kelet-Brazília, de két sárga vonal van, csak kikapott. Érdekes. És mint a nap is éjszakra lenne. Nekem minden jel arra mutat, hogy ez Brazília, de nem leszek meglepődve, hogyha ez Mexikó, és kikapok. És igen. Oké, GG. Akkor a dupla sárga vonal az baity volt. Sajnos. Itt mi volt 9000 km-re? Ja, igen. Mexikó. Mexikóban nagyon sok ilyen állat van, hogy össze lehet téveszteni Európával, de azért ez mégsem úgy nézett ki ez a fura erdő itt. De azért itt termesztenek valami jó kis növényt. Másik kör, ami elég rossz volt, pedig Mexikó. Igen, ez amúgy tényleg úgy nézett ki, csak hagytam magam bevételni. Oké, utolsó meccsen javítanunk kell az eddigi formánkon. Pablo ellen játszunk, vagy Pablo ellen. Egy no moving meccset, ami nekem talán jobban fekszik, mint a NMPZ. Bár egyébként mindkettőt nagyon sokat gyakorlom. Oké, ezt csak berakom ide tájban közepére. És valahogy 37 km van az ellenfelünk, oké. Vörösfölddel Brazília az első gondolatom, az ilyen táj, az nekem eléggé ilyen golyász mondjuk. Igen. De hát ezt nem olyan nehéz eltéveszteni, és itt volt milyen állam, ez Minas Gerais államba. Oké, hát ez nem ez full lesz. Jó nagy hegyek vannak. Antenna van-e? Nincs antenna. Tehát gondolom USA vagy Kanada. Hát ezek elég nagy hegyek, hogy berakjam
nyugat USA-ra vagy Kanadára. Nem, de amúgy szerintem, hogy erre a hegyvonatra ránézek, szerintem ez nyugat, nem kelet. Oké, szóval Oregon, Washington, BC, na inkább ezek jutnak itt az eszembe. Hát szerintem tippeljünk Washingtonba. Ugye ha nincs antenna, akkor nem lehet Európa. Szerbia például ilyen hegyekkel nem lehet. Ő BC-be ment, és az is volt. Oké. Fehér vonal. Az mondjuk elég érdekes, mert ezt USA-nak nézem, amúgy, Dél-USA-nak. De lehet, hogy B-t is oda kell rakni USA-ba. Hát a fehér vonal ez hol lehet egyébként? Európában mondjuk. De ilyen fenyőkkel. Én ezt soha nem rakom Európába, én ezt tiltakozom, hogy Európába kell rakjam ezt. Tudom, hogy a fehér vonal az megtévesztő, de ez is ki van kopva. Lehet, hogy ez nem is fehér vonal akar lenni, hanem valami más. Arkansas állam volt, oké. Igen, Dél-USA, odáig is elmennek ezek a fák. Ez nekem egy ilyen basic Saskatchewan körnek tűnik. Igen, pont az Albertában volt. De ez egy jó kis damage lesz az ellenfélnek. Valahogy most ebben a meccsben jobban játszunk. Oké. Ez egy lapos kör. Mintha lenne déli fenyő, de nem biztos. Oké, rendszámtáblákat nem tudok. Nincsen első rendszámtábla. Igen, eléggé déli vibe ezek a lapos házak. Hol lapos? Nem tudom. Alabama, Georgia. Hát mondjuk nem annyira néz ki annak, nem tudom, hogy mi lehet ez. És Alabama volt, akkor a jó államban vagyunk. Csak a másik végében. Ott lapos például. Alice-ville-ben. Oké, Bangladesh. Nem érdemes sokat gondolkodni. Ugye bengáli nyelvünk van. Illetve az építészet, hoppá, tudta a régiót. Ez egy komoly is lesz, én nem életemben nem vesztettem meccset Bangladesen, de lehet, hogy nagyobb szorzóval most lett volna az első. De ezt gondolom USA. Mondjuk ez a szikla az elég ilyen kanadai pajzsnak néz ki. Ez lehet, hogy Ontario rendszámtábla. Úgy eléggé néz ki Ontáriónak szerintem. A dupla fehér, vagy dupla sárga vonal középen. Mondjuk Quebecben nincs első rendszámtábla, de lehet, hogy ez az autó átment Quebecből, vagy Ontárióból Quebecbe. Oké, tehát dupla sárga vonal volt Ontárióban. Ami nem egy gyakori átvány, de nagyobb utakon egyébként előfordul, ez pedig csak Guatemala. Úgyhogy ezzel nem fog eldőlni semmi, most már az ellenfél vezet a előző tipnek köszönhetően. Meg hát a Bangladesin is. 4-es szorzó következik. Nagyon emelkedik a szorzó. Ez nekem egy Brazília. Ilyen zöld dombos vidék. Amúgy több dolog is lehet. Cukornáda elsősorban São Paulo-ban van. Úristen, most itt van egy csomó pálma, nagyon jó.
Ó, és nincs ilyen supportja a oszlopnak. Na, ez érdekes. Annak viszont van. Oké. Teljesen meg vagyok zavarodva. Ilyen zöld dombok Minas Gerais-ben vannak, de amúgy a másik végét is el tudom mit képzelni Brazíliának. A cukornáddal csak nem lesz más. Igen. Espírito Santo mellett voltunk. És mi 200 HP maradt, úristen. Nehogy már kikapjunk, srácok. Ez ő Svájc. Nyelv az mi is itt? Strasse. Igen, német csak valami régió tippelés. Valami városnév, esetleg nagyváros, amit én ismerek. Berakjuk Lucerne fölé, csak nem lehet azon kikapni. Az lehet, hogy pont egy lapos rész, itt meg hegyek vannak, na mindegy. Neki szerintem nem lesz nagyon jó tipje. De amúgy elég közel volt, de szerencsére én is. No. Hát amúgy, mintha nem is. Aha, a térkép kicsit mutatja, hogy vannak hegyvonatok, de délebbre sokkal jobban mutatja. Oké, mi ez? Szóval van egy kőfal, amit már alapból nem tudok hova tenni. Oké, van antennánk, faoszlop. Spanyolos vibe van szerintem. Lehet valami sziget? Harmadik generációs felvétel. Ez ilyen vulkanikus kőzet nekem. Úgyhogy szigetre fogok tippelni, lehet, hogy rossz szigeten vagyok, lehet, hogy emiatt kikapok, de ez van. És Tenerife, úristen, így néz ki Tenerife, oké, GG 200 HP-ról megnyerte. Nincsen szerencsénk, úgyhogy sajnos ez van. Ha Minas Gerais-ba kicsit közelebb rakunk, akkor meg is nyerjük a meccset egyébként. Ezt nézzük már meg, ezt a helyszínt. Nem gondoltam volna, hogy ilyen a növényzet azon a szigeten, ami Santa La Palma szigete volt. Úgyhogy igen, ennyi lett volna a mai videó. Sajnos nem sikerült győzni olyan sokat, csak az első meccsen, de nem baj, következő alkalommal tovább fogunk menni. Úgyhogy ennyi lett volna. Sziasztok, srácok!